sokkal jobban felkelti az érdeklődést. Miért? Szerintem. Hát azért, mert ugye a fényhatások, meg ezek az effektek felhívják a figyelmet így a témára is, meg arra is, hogy miről szól. Az ember jobban felfigyel. Én is most ránéztem, hogy még éppen nem olvastam el, hogy mi van rajta, de talán a figyelemkeltőbb. Jobban ösztönzi az embert arra, hogy megvegye a terméket? Nagyobb hatást érne el egy ilyen reklám. A termék, amit reklámoz, az esetleg jobban megmarad, és ha igen, miért a fejedben? Meg. Szerintem meg. Abszolút. Azért, mert tényleg ez, hogy világít, meg színes, meg minden, sokkal figyelemfelkeltőbb, mint egy sima alapreklám. Egyszerű észrevenni egy ilyet? Igen. Miért? Hát mert mozog. Akkor az jobban fölkelti az érdeklődést. Értelemszerűen. Vizuálisan jobban szembe ötlik, ahogy az ember ránéz, ugye meg van világítva. Egy olyan plakát, mondjuk egy ez, és világít a bohóc szeme, vagy így villog, cikáznak rajta a fények, jobban észreveszi az autó. Persze, abszolút. Miért? A mozgás miatt. Hogyha most azt mondom, hogy ez egy kiállítás volt, és a bohócnak a szeme vörösen világított, akkor megjegy? Ezt most nem, de a Murder-t ezt elolvastam. I think it's a nice one. It's an impressive one. It's easier to recognize it on the street? I think so, yeah. On the street it's easier to be recognized. And if you compare to a normal one, what do you say? I think that this is more interactive. I would prefer that. Ha jó a plakát és találó, akkor igen, akkor megnézem, hogy mi az, amit reklámoz.